Új utakon az agrárium. A Magyar Tudomány ünnepét agrárkonferenciával indították hétfőn a Nyíregyházi Egyetemen. A Primum Alapítvány és az Egyetem közös szervezésében a fenntartható mezőgazdaság, a bio- és ökogazdálkodás előnyeiről, lehetőségeiről hallhattak tudományos előadásokat a résztvevők. Új utakon az Agrárium címmel a héten kezdődő Magyar Tudomány ünnepét már hagyományosan mezőgazdasági konferenciával nyitotta a Nyíregyházi Egyetem és a Primum Alapítvány. A tudományos szakmai előadások a bio- és ökogazdálkodás lehetőségeiről, a fenntartható mezőgazdaságról szóltak. A fenntartható agrárium a természetes környezet meglévő erőforrásaira épít. A fosszilis energiahordozók kimerülése és drágulása érezteti hatását a mezőgazdaságban is. Olcsóbban kell termelniük a gazdálkodóknak, állattartóknak, azaz jobban ki kell használni az agráriumban is például a geotermikus energiát, a nap- és szélenergiát. A klímaváltozás hatása az agráriumban is érezhető, kiszámíthatatlan az időjárás, kevés a csapadék. A termelők fajtaváltásra kényszerülnek, például szárazságtűrőbb kukoricát fognak vetni. A fajtakutatások is a megváltozott időjárási körülményekhez alkalmazkodóbb növénykultúrákat vizsgálják. Emellett a mezőgazdaságban innovációra is szükség van ahhoz, hogy a helyi vállalkozások gazdaságosan a kor színvonalának és a fogyasztói igényeknek megfelelő termékeket tudjanak előállítani. Ehhez egy dinamikus technológiaváltásra van szükség az ágazatban. A témával kapcsolatban két vendégünk van a stúdióban. Köszöntöm dr. Kovács Zoltánt, a Nyíregyházi Egyetem Műszaki és Mezőgazdasági Tudományokkal foglalkozó intézetének intézetigazgatóját, és dr. Simon László egyetemi tanárt. Jó estét kívánok! Nos, hát a felvezető anyagban sok minden elhangzott, hogy tulajdonképpen mit is jelentenek ezek az új utak az agráriumban. Mik azok a külső kényszerítő tényezők, amik miatt ez ennyire égető probléma, hogy a konferencia témájául ezt választották? Igen, valóban, amikor az új utak kifejezést és szlogent kitaláltuk, akkor az vezérelt minket, hogy bemutassuk azokat a lehetőségeket, amelyek az agrárium előtt állnak. Közismert tény, hogy az agrárium a 20. században egy nagyon komoly iparosításon ment keresztül, kemikalizáció folyt, és gyakorlatilag az ipari termelésre állt rá a mezőgazdaság, ami persze fontos volt a tekintetben, hogy a világ folyamatos növő lakosságát el kellett látni élelemmel. Ma azonban megjelenik egy másik olyan igény is, amely a fenntarthatóság jegyét hordozza. Nagyon fontos, hogy ez a termelés fenntartható legyen. Ennek egyik lehetősége, hogy bizonyos értelemben az energiaforrásokat állítjuk át megújuló energiaforrásokra, illetve a másik ilyen új út lehet az agrárium előtt az ökológiai gazdálkodásra történő részleges átállás, hiszen valójában a teljes agráriumot visszaállítani ökológiai gazdálkodásra nem tudjuk és nem is nagyon lehet, de részlegesen meg kell tennünk, és meg is lehet tenni, úgy gondoljuk. Milyen megoldásokban gondolkodik a tudomány a tekintetben, hogy ezt a mennyiségre törekvő mezőgazdaságot átállítsák újra a minőség irányába, miközben a mennyiségre továbbra is szükség van, hiszen jóval több embert kell élelmiszerrel ellátni, mint korábban, és mondjuk nem csak Magyarországról beszélünk most. Igen. Nem lesz ez egy egyszerű mutatvány, hogy ilyen egyszerűen fogalmazzak, meg pulcsán fogalmazzak, és biztos egy hosszú átmenet várható, de hatalmas kényszerítő erők fognak fellépni. Gondoljunk a klímaváltozást, ugye ezt nem kell senkinek most már magyarázni, szerintem mindenki elhiszi, hogy itt gondok lesznek. Vagy gondoljunk arra, hogy van még kőolaj, bőven, meg földgáz is, de az egyre drágább lesz, meg a legfontosabb dolog, hogy nem tudjuk előállítani. Tehát az egyik gondolkodásmód, hogy keressünk meg helyben az erőforrásokat, anyagot, energiát helybe termeljünk meg, és utána pedig nyilvánvalóan azért elválik majd az, hogy melyik réteg mit tud megfizetni. Tömegtermelés szerintem továbbra is lesz, de egyre bővül Magyarországon is az a réteg, amely tudatosan, vagy aki tudatosan keresi ugye mondjuk az ökológiai terméket, a magas tápanyag tartalmú terméket, és én abban bízom, hogy egyfajta egyensúly fog majd beállni. És ugye párhuzamosan kell tekintettel lenni a környezetvédelemre, illetve az egészséges élelmiszerekre. Bizony, tehát ezek szorosan összefüggnek, olyan sokan elfelejtik azt, és most már talán elhiszik, hogy hát mi a természet része vagyunk, mi onnan jöttünk, mi nem vagyunk felette. Tehát, hogyha én szisztematikusan, még a szándék nélkül is méreganyagokat szórok ki, mondjuk egy foszfát műtárgyával kadmiumot a földekre, az előbb-utóbb megjelenik a táplálékunkban, majd a szervezetünkben.
Tehát egy nagy kihívás vár, úgy gondolom, mindenkire, és azon belül ugye a létünk alapját képező gazdákra, akik élelmiszert termelnek. Miben tudnak gondolkodni egyáltalán a kutatók, hogy a mennyiség és a minőség párhuzamosan meglegyen? Hát diverzifikációban, tehát sokrétűbbé kell tenni az agráriumot. Ugye ma 4,2 millió hektárnak majdnem a felén 4-5 növényt termesztünk, kezdjük ezzel. Ugye nem vagyunk egy csomó mindenből önnellátóak. A másik nagyobb fájó dolog, ugye erről sokat beszélnek, hogy nem dolgozzuk fel a kukoricát például. Örömmel hallottam, hogy most egy izocukor meg egy komplex kukorica feldolgozó gyár létesült. Tehát többek között ebben is gondolkodni kell. És lesz kb. Olyan 10%-os réteg, mármint lakosság számra arányában, amely már most is keresi az ökót, a magas hozzáértékű terméket. Tehát azt helybe kell megtermelni, helybe kell értékesíteni, és nyilvánvalóan jó lenne még exportálni is belőle. Hogyan tudjuk mindezt helyi szinten megoldani? Ugye cél, hogy ne legyen hosszú szállítás, tehát minél inkább ott feldolgozni és ott felhasználni, ahol termeltük. Na de hát ez milyen mértékig valósítható meg? Alapvetően ugye, mint minden, ez is egy fontos gazdasági kérdés. Ahogy Tarab is említette, itt gyakorlatilag a hosszú szállítási láncokat többféle szempontból is el kell kerülnünk. Egyrészt, ami nem helyben termelődik meg, az beltartalmát tekintve sem biztos, hogy szolgálja a helyi embereknek a szokásait, illetve azt a fajta igényét, amit a termékkel kapcsolatban elvárunk. Másrészt ugye ez egy nagyon fontos része, hogy drága a hosszú szállítási láncok a megvalósítása, és hát nem csak termelési oldalon fontos a helyben termelés, hanem az energia oldalán is. Tehát amikor azt mondjuk, hogy a mezőgazdaság az nem csak egy élelmiszer termelő tevékenységet jelent, hanem ez egy sokkal komplexebb feladat, egyben a vidékfejlesztés is ugye ide kapcsolódik, de ugyanakkor energiatermelő szektorként is tekintetünk a mezőgazdaságra, hiszen elég, ha csak a biomasszára gondolunk, vagy a biogázra gondolunk, vagy akár a hajtóanyagokra gondolunk, bioetanóra, biodízelre. Ezeket azonban ugye elő kell állítani, és lehetőség szerint helyben megtermelt termékekből kell előállítani, amennyiben ilyet szeretnénk, és ehhez hosszú szállítási láncokat nem tudunk létrehozni, és nem is kell, hogy létrehozzunk ilyen hosszú szállítási láncokat. Tehát a lokalitás fontos ebben a történetben. Mi az, amit tud tanácsolni egy egyetem abban az irányban, hogy egyáltalán ezt hogyan tudják megvalósítani a gazdaságban? Mik azok a gazdasági nagyságok, mondjuk gazdaságméretek, amik ezt a célt tudják szolgálni? Mi a szerepe ebben egy nagy gazdaságnak, vagy egy kis és közepes vállalkozásnak? Ugye abszolút teljesen másképp látja a világot egy nagy gazdaság, és teljesen máshogy látja a világot egy kis gazdálkodó, vagy egy családi gazdálkodó, és értelemszerűen más problémákkal is szembesülnek. Mi az egyetemen alapvetően olyan kutatásokat végzünk, amelyek a helyi viszonyoknak megfelelő válaszokat adják egy-egy problémára, és ennek megfelelően igyekszünk ezeket a kutatási eredményeket transportálni a gyakorlatba. Ennek egy nagyon jó módja az, amit a Prima Alapítványa közösen már második alkalommal hirdettünk meg, hogy egy olyan fórumot, konferenciát szervezünk, amelyen ezek a vállalkozók, termelők megjelennek, és nem csak meghallgatják az előadásainkat, hanem egymásnak bemutatkozhatnak, termékkóstolást végezhetnek, végeztethetnek, illetve hát egy üzletember találkozó is létrejön. Mi pedig meghallgatjuk a további igényeket, és szükség szerint a lehetőségek megfelelően próbálunk ezekre majd választ adni a jövőben. Van-e arra lehetőségük, hogy mondjuk tanácsot adnak döntéshozók irányába, hogy milyen irányba kell támogatásokat alokálni, mondjuk a megújuló energiák tekintetében, vagy egyáltalán, ahogy milyen típusú termék előállítását támogassák, stb. Van erre lehetőség? Természetesen van, hiszen most is nemrégen kaptunk egy felkérést, hogy egy klímastratégiai programot dolgozunk ki. Tehát a mi elméleti tudásunkat részben ugye gyakorlati kísérletekkel is alá tudjuk támasztani, és egyfajta ajánlásokat tudunk megfogalmazni. Természetesen utána a politikum meg a közgazdászok dolga, hogy ebből aztán pénz vagy támogatás legyen. Azt azért el kell mondani őszintén, hogy ez főleg a kis gazdáknál nem fog támogatás nélkül menni, mármint az, hogy ő napelemet szereljen föl, vagy napkollektor, vagy éppen szélkereket igen, azzal öntözzön majd, vagy éppen fölhozza a föltőt, ugye, és azt hasznosítsa úgynevezett termálkertészetekben.
De hát ugye mi az elmélet gyakorlat között egyfajta kapocs kell, hogy legyünk. Eleve ugye a Nyíregyházi Egyetem korábban főiskola mindig is gyakorlatias volt, akár a tanárképzést nézzük, akár a műszaki agrárterületet. És hát valahogy így kellene, ugye folyamatosan el kell mondanunk azokat a dolgokat, amit mi részben, gyakorlatból részben elméletelünk, aztán majd csak gyakorlat lesz belőle. Milyen víziója van a jövőre vonatkozóan mondjuk Szabolcs megye mezőgazdaságával kapcsolatban, amit hát, a fenntartható mezőgazdaság igen, szempontjából? Mindig elmondom a diákoknak is, hogy mindig olyan nagyokat gondolunk, meg a nagy dolgokra gondolunk, semmi más nem kell tulajdonképpen csinálnunk, mint az őseink, mint amit az őseink helyben megtermelni, viszonylag jó a talajunk, még jó a klímánk, okosan kell a tápanyagokat bejutatni a talajba, az se, hogyha túl sokat, az se, hogyha túl keveset, és másrészt ugye mindent el kell tudni adni, ez a másik dolog, de azért én látok sok-sok változást az elmúlt években, tehát sokan azért jönnek le az ország szélére, ugye, hogy egy finom pálinkát fogyasszanak el, vagy egy jó asszalszívát, mert máshol nincs ilyen jó. Tehát mindig azt hangsúlyozzuk, hogy helyben megtermelni az energiát és a terményt is, helyben felolgozni, helyben eladni, és akkor nagyobb bajok nem lesznek. Dr. Simon László, dr. Kovács Zoltán, köszönöm, hogy a vendégeink voltak ma este.